Sziasztok! Ma december 12-e van, és ma egy olyan Lidl bevásárlást mutatok, ahol 2 hétre előre gondolkodtam vásárlás szempontjából, hisz nem szeretnék december 28-nál előbb megint boltba menni, max esetleg egy végségbe így időközben, de amúgy meg próbáltunk olyan termékeket vásárolni, amik biztosan jók december végéig, de természetesen vannak tartós élelmiszerek is közte. Ma eljött az a pont, hogy ki tudtam váltani én is ezt a Lidl szakácskönyvet, ugye a Lidl Plus kártya segítségével, illetve a másik felében ennek a videónak megmutatom nektek, hogy én hogy szoktam menüt tervezni, így igazából általában egy hétre előre szoktam, meg ugye megnézzük azt, hogy mi van itthon, és hogy akkor abból mit tudok főzni ezekben a napokban, úgyhogy mutatom is, hogy mit vettünk a Lidlben. Na hát végül mindent sikerült ide kipakolnom, nem gondoltam, hogy ki fog férni, csalókák ezek a szatyrok, meg hát ugye már tényleg nem az számít, hogy mennyit költöttem, és hogy akkor az hatalmas mennyiség lesz, mert hát minden ugye sajnos elég drága, de a lényeg, hogy azzal kezdeném, hogy van 2 fagyasztott áru, meg egy hús, amit leszeretnék fagyasztani, úgyhogy azt gyors megmutatom először. Egyszer vettünk fagyasztott áfonyát, ugyebár a mangót is nagyon szeretjük, de azt múltkor vettem megint, abból még van. Az áfonya viszont most elfogyott, úgyhogy ezt vettem, ezt ugye mi a zapkásánkba szeretjük a legjobban, ugye azt, amit ugye így estére elrakunk, úgyhogy mindig jó, hogyha van itthon az áfonya. Most már jobban szeretem így venni, mint dobozosan, úgymond frissen, mert egyrészt az drágább is, és ezek is amúgy teljesen jók, nagyon szépek, nagyon szép nagy szám áfonyák vannak benne. A másik az leginkább csak nekem brokkoli, mert ugye ezt így a következő időszakban, hogyha levesbe, főleg miszólevesbe szeretném belerakni, vagy csak így megpárolni, és így hús mellé enni, ezt én ugye nagyon szeretem, és akkor így veszem inkább, mert akkor csak annyit veszek ki, amennyire éppen szükségem van, és nem azt a frisset veszem, ami ugye nekem egy embernek az nagyon sok. Úgyhogy ezt a 2 fagyasztottat vettem, mindjárt rakom is be a mélyhűtőbe, illetve vettem, hogy legyen a hűtőben, illetve a mélyhűtőben, bocsánat, másfajta hús is még, mert amint tudjátok, ugye a metróban múltkor vettem csirke mellett meg lazacot, illetve még van egy adag lapockám is, tehát ez a 2-3 féle hús már van a mélyhűtőben, és akkor gondoltam, legyen itthon egy darált hús is, majd amit most tervezni fogunk menüt, abból kiderül, hogy esetleg mire fogom felhasználni itt a következő 2 hétben, úgyhogy gondoltam, akkor legyen itthon. Most ez a vásárlás ez tényleg olyan volt, hogy nem tudtam előre, hogy mit fogok főzni, de tudtam, hogy mik a szükséges alapanyagok így a következő 2 hétre, és úgy vagyok vele, hogy ami van itthon, abból lesz főzés. Vettem egy rámát, ugye ez most így a süti-sütős időszakban nagyon fogy, és ugye jövő héten az egyetlen dolog, amit tudok, az az, hogy jövő héten miket fogok sütni, mint sütik. Melyik nap mivel készülök, hogy ugye legyen a karácsonyi időszakra. A főételek azok, amiket majd most együtt ki fogjuk találni, de a lényeg, hogy ahhoz ugye kell vaj, és már viszonylag elfogyott itthon, ugye most, hogy csináltam más dolgokat is, úgyhogy ezért is vettem. Vettem egy mascarpone-t, ez is egy sütihez fog kelleni, gesztenyés sütit fogok csinálni, illetve vettünk 3 féle sajtot, nekem egy ilyen kis laktózmentes trapistát, vettünk egy kecskesajtot, meg vettünk egy ilyen kicsit különlegesebb sajtot, ugye ebből a Deluxe szériából, hogy legyen. Ezeket is mind megnéztük, és ugye ezek sokáig jók, és most amiket mutatok felvágottakat, azok közül is mindegyik jó december végéig, talán egyedül ez december 27-ig jó, csak ez a csemegekaraj, tehát ezzel fogjuk kezdeni, hogy elfogyasztjuk, de a többi az mind jó december végéig, 31-ig, vagy akár ugye jövőre. Na de a lényeg, hogy vettünk ugye egy ilyen csemege sertéskarajt, egy combsonkát, egy ilyen csemege és paprikás szalámi mixet. Hát ezt a férjem választotta, én annyira az ilyeneket nem szeretem, de néha napján ő is vesz egy ilyet, ami egy kicsit különlegesebb, egy ilyen szarvas comb sonka füstölt. Én nem annyira rajongok az ilyenekért, de ő nagyon szereti. Akkor ugyanígy ebből a Deluxe márkából vettük ezt a chorizót, ezt a serrano sonkát, ezt én is nagyon szeretem, meg ugye ha esetleg esténként borozunk, akkor ez is nagyon jó pofa kis snack, meg sajtokkal.
szeretjük, hogyha van itthon valami ilyesmi. Illetve ez is egy ilyen, hát ezt most meg nem mondom, hogy ez milyen felvágott koppa, de valami különlegesebb felvágott. Ilyenkor ezeket meg szoktuk engedni magunknak, főleg így karácsony közelettével, hogy valami kicsit különlegesebb dolgokat fogyasszunk. Úgyhogy akkor most berakom gyors a felvágottakat, a sajtokat, meg a vajat a hűtőbe. Na, még egy-két dolog van, ami hűtőbe való. Az egyik az egy görög joghurt. Most csak ezt az egyet vettem, mert még mindig van a másikból, amikor ugye akciósan vásároltam. Úgyhogy bőven elég, hogyha most egy van még így a következő 2 hétre. Vettünk egy ilyen töltött, hát ilyen hegyes paprika, de azt hiszem ez talán nem a csípős verzió, de hogyha az is, az se baj, mert amúgy meg nagyon, nagyon szeretjük. Ez is amúgy nagyon jó pofa, hogyha borozgatunk, és ilyen kis tálat csinálunk magunknak, amiben ugye van sajt felvágott, meg akkor valami ilyesmi, snackelni jó pofa. Akkor vettem ilyen felszeletelt békont, mert fogok ma csinálni túroscsuszát, és akkor ahhoz az egyik zacsi kb. El is fog fogyni, a másik meg majd jó lesz valami másra, ez is sokáig eláll. Akkor csak, hogy legyen itthon, mert soha nem tudhatjuk, hogy mikor kívánjuk meg reggelire vagy vacsorára, legyen itthon virsli, és azt hiszem a hűtött árukat le is tudtuk, úgyhogy még ezeket is gyors bepakolom, és akkor folytatjuk. Közelebb hoztam mindent, hogy lássátok. Folytatnám azzal, hogy ugye amiket így reggelihez, vacsorához vettünk zöldségek, ugye 2 ilyen kápia paprika, egy uborka, meg jó pár fürtös paradicsom. Most ezek nagyon szép pirosak voltak, hát bízom benne, hogy olyan is lesz a belseje, mert amúgy tényleg, tudom, múltkor mondtam, hogy nem veszek már ilyet, mert hogy semmi íze nincsen, de most úgy biztatónak tűnt, szóval remélem, hogy finom is lesz. Úgyhogy ezért most erre esett a választás, és nem ilyen kisebb, ilyen cherry paradicsomra. Akkor, ami ugye ilyen főzésekhez, hagyma, fokhagymám az van még bőven, vettünk banánt, illetve 5 darabot ebből a Jonagold almából. Akkor, ami ilyen sütisütéshez vettem, ugye nagyon fogy most a liszt itthon, úgyhogy ebből konkrétan 2 vettem. Mondom, jövő héten rengeteget fogok sütni, de majd úgyis átveszem veletek is, hogy mi is lesz az. Akkor vettem darált kekszet, 2 doboz tojást, mert ugye ez a sütikhez is kell, illetve azért jó, hogyha reggelihez vagy vacsorához is tudunk esetleg enni tojást. Vettem egy csomag ilyen zappelyhet, talán egy fél csomag van még, úgyhogy ezt pótolni kellett. Vettem egy zab tejet, mert sima tejem az van még, de szeretem ugye, mint mondtam, hogyha a kávémhoz inkább ezt tudom inni, és a sima tejet meg sütikhez vagy valami máshoz felhasználni. Akkor vettem kókusztejet, ez igazából csak azért, mert egyrészt megláttam, és mindig jó, hogyha van itthon, főleg, hogyha egyszer csak eszembe jut, hogy valami köriset szeretnék csinálni, akkor már nagyon rászoktam arra, hogy kókusztejet rakok bele, mert sokkal jobb íze lesz. Természetesen abba a köribe, amibe passzol a kókusztej. Akkor vettem ilyen szárított paradicsomot, ez is ilyen borozgatáshoz, de akár reggelihez vagy vacsorához is, hideghez is nagyon jó, ilyen krémsajttal, vagy akárhogyan, tehát szeretem, hogyha van itthon, meg ugye ez akár ilyen főételhez is, tehát hogyha ilyen szaftos valamit szeretnél csinálni, akkor ez tök jó plusz ízt ad neki, hogyha ilyen tejszínes valamit csinálsz. Akkor lencse, tudom, még nincsen szilveszter, de már jártam úgy, én nem tudom, hogy ti jártatok-e már úgy, hogy pár nappal szilveszter előtt nem tudtam már lencsét venni, úgyhogy most megláttam, eszembe jutott, megvettem. Így akkor legalább le van tudva ez. Én amúgy mindig lencse főzeléket szoktam csinálni, nem tudom, hogy nálatok mi a szokás, egyáltalán szeretitek-e a lencsét, de én ezt 1 vagy 2 nappal szilveszter előtt megcsinálom, és másnap, amikor felkelünk és magunkhoz térünk, akkor ugye legyen már ebédnek való, úgyhogy azért is vettem meg. És akkor pékáru, vagy hát igen, ilyen kenyerek, a szokásos kis téglakenyerem, ez tényleg azért jó, mert ha ki is bontom, ez még nem azt mondom, hogy egy héttel később is, de tényleg 4-5 nappal később is teljesen jó, és ezt mi amúgy is pirítani szoktuk. 2 csomaggal vettem ebből a tortillából, ez is rengeteg ideig elég, és nagyon sokféleképpen lehet ugye felhasználni. De most kivételesen vettem egy ilyen 6 darabos
kis bagettet, amit ugye itthon kell frissen kisütni, hogyha esetleg az van, hogy megkívánjuk, hogy mégis valami friss, ropogós zsemle legyen, akkor legyen ilyen is itthon, főleg ugye 27-én, amikor én még nem szeretnék boltba menni, sehova nem szeretnék menni, mert akkor rengetegen vannak, akkor legyen itthon valami, amit ki tudok sütni. És akkor aztán meg is mutattam mindent, nézzük, hogy akkor ez mibe került. Tehát összesen, és azért fogok 2 blokkot a kezemben, mert el kellett érjem azt, hogy legyen még 2 kuponom, vagy 2 ilyen matricám ahhoz, hogy ugye a könyvet ki tudjam váltani, tehát 2 részletben fizettünk, de a lényeg, hogy 32.815 forintot fizettem összesen. Én azt gondolom, hogy amúgy ez ahhoz képest, hogy voltak drágább felvágottak is, főleg inkább felvágottak voltak a drága tételek. Ez egy jó vásárlás volt, amint mondtam, ugye nekem nagyon sok húsom van most a mélyhűtőben, ezért ugye nem is nagyon vásároltam, tehát tényleg csak azt az egy darált húsit vettem erre az időszakra, úgyhogy szerencsére azzal tele van a mélyhűtő. Akkor a következő, nem tudom, hogy ti amúgy kiváltottátok-e ezt a szakácskönyvet vagy sem. Tavaly azt hiszem nem váltottam ki, és idén is igazából csak azért, mert hogy elkezdtem használni ezt a Lidl Plus alkalmazást, és hogyha jól hallom, mások nem is tudják kiváltani, akik esetleg ezt nem használják. És azt is hallottam, hogy nagyon sokan ki voltak akadva, hogy ugye mindig 8000 forintot, 6x 8000 forintot kellett ugye vásárolni ahhoz, hogy ugye megkapd ezt a könyvet. Tehát, hogyha most ugye belegondolsz, hogy mennyit ér ez a könyv, de én igazából úgy vagyok vele, hogy így is úgy is el kell menni a Lidlbe bevásárolni, akkor használom a Lidl Plus kártyámat, és akkor meg úgy is megkapom ezt a könyvet, tehát hogy most értem én a felháborodást, de közben meg élelmiszert venni kell. Szóval most lett ez a kis könyvem, úgyhogy biztos, hogy majd jövőre, idén már nem hiszem, de majd jövőre biztos, hogy fogunk ebből is valamit főzni. Nagyon tetszett a bemutatásnál az, hogy rengeteg bor ajánlás is van, tehát ebben egy kicsit ugye most különbözik, meg hogy 3 hölgy is részt vett a könyvnek a készítésében, úgyhogy majd jövőre szerintem ebből fogunk kóstolni dolgokat. December 28-án szeretnék először csak boltba menni, úgyhogy addig megtervezem azt, hogy minden nap mi az, amit enni fogunk, illetve elmondom azt is, hogy mik azok a sütik, amiket sütni fogok, amiről lesz majd egy külön videó. Lássunk akkor ennek neki. Na hát, amint látjátok, jó pár dologgal jövök ilyenkor, amikor én nekiállok menüt tervezni. Általában egy hétre előre szoktam ezt csak csinálni, tehát azért nem 2 hétre gondolok előre, de most úgy éreztem, hogy szükséges, hogy egyrészt tényleg legyen az, hogy a mélyhűtőből használok fel dolgot, vagy ugye a spájzból. Úgyhogy gondoltam, hogy erre a folyamatra, vagy hogy megmutassam nektek, hogy én ezt hogy csinálom, hát ha érdekel valakit, akkor ezt csinálhatjuk együtt is. Az első dolog, amit csinálni szoktam, az az, hogy van egy ilyen kis füzetem, amiben nagyon szépen vannak jelölve ugye a napok, illetve a hétvége, lehet ilyen kis teendőket felírni, meg hasonló, dátumot rakni, és ugye általában ezt szoktam így használni, hogy akkor a jövő hétre ezt így kitöltöm, felírom minden napra, hogy mit fogunk főzni, hogyha valami eszembe jut, hogy esetleg venni kell, vagy ne felejtsek el, akkor azt ide szoktam felírni, tehát én ezt szoktam így nézni az adott héten, hogy akkor mikor mit is eszünk, és mit kell csinálni. De mielőtt ennek nekiállunk, az első lépés tényleg az, hogy mérjük fel, hogy mi van a spájzban meg a mélyhűtőben, úgyhogy most megyek a mélyhűtőhöz. Szóval, tehát mi is van a mélyhűtőben, amit úgymond föl is kellene használni. Már el is felejtettem, hogy van még egy csomag spenótom. Ugye ez ilyen leveles spenót, múltkor is azt hiszem egy ilyen lencsés körihez használtam fel, tehát lehet, hogy akkor azzal úgymond most fel tudnám használni a maradékot is, úgyhogy az egy ötletnek felírom, mert azt hiszem még van a vörös lencsémből. Illetve van egy ilyen, fél zacskó hasábburgonya, fél zacskó zöldborsó, azt mindenképpen valami köretként, valami húshoz kéne felhasználni. Ugyebár van még IKEA-s húsgolyóm is. Ha nem tudom, 2-3 évente egyszer elmegyünk az IKEA-ba, akkor szoktunk venni, hogy legyen itthon, mert amúgy tényleg az is egy olyan gyors kis kaja, hogy
csak gyorsan kisütöm a húsgolyókat, és már kész is az ebéd. Úgyhogy lehet, hogy azt csinálom, hogy ahhoz a húsgolyóhoz használom fel azt a maradék hasábburit és a zöld borsót, és mi ilyenkor szoktunk venni ezt az öntetet is, ezt a barna öntetet amúgy, és akkor ahhoz ez nagyon jó lesz. Ezeket most csak ilyen ötletek még, aztán majd lehet, hogy valami teljesen más fog kiforni belőle, de a lényeg, hogy felírom, hogy a hasábot és a zöld borsót felhasználni a húsgolyókhoz. Akkor ugye azt mondtam már a bevásárlásnál is, hogy csirkemellem lazacom az van, illetve van egy ilyen, hát most megmondom őszintén, nem tudom már, de én szerintem az lapocka volt. Fél kiló lapockám van, illetve ilyen vékony szeletelt marhahúsom, amit még az Ázsia boltban vettem. Arról is van külön videó, tehát látjátok, nem eszünk meg mindig mindent egyszerre. Szeretek azért tartani ilyen dolgokat a mélyhűtőben. Ilyenkor, amikor összegyűjtöttem azt, hogy mik is vannak így itthon, akkor van az, hogy előkapom a kis receptkönyvemet, és az én receptkönyvem az abban különleges, hogy ebben fotók vannak, mert ez konkrétan egy fotóalbum, és van egy nagyon cuki kis nyomtatóm, ami ilyen fényképeket nyomtat ki, és hát én nem ilyen utazós emlékeket, vagy magunkról fényképeket nyomtatok ki rajta, hanem kajákat. Ezért van az, hogy én minden ételt, amit csinálok, szinte mindent, főleg, hogyha új, akkor azt lefényképezem, kinyomtatom és ide belerakom. És amihez kell, mert esetleg különleges a receptje, hogy milyen hozzávalókból mennyi kell, azt mögé szoktam becsúsztatni egy kis kártyán. Úgyhogy nekem így néz ki ez a kis receptfüzetem. Nem tudom, hogy mit gondoltok róla, vagy hogy nektek milyen receptfüzetetek van, de nekem ez annyira segít látvány szempontjából is, hogy akkor mit csináljak, és hogy mi az, amit már régen ettünk, megfeledkeztem róla teljesen, és akkor kb. Tényleg, mint egy fotóalbumot így lapozgatom végig, és akkor azt nézem, hogy mit lehetne enni. Amikor ugye eszembe jutott, hogy esetleg ezt a folyamatomat megmutathatnám nektek is, akkor már elkezdtem én így szépen felirogatni, hogy a következő 2 hétre a napokat, és hogy akkor a dátumot, meg hogy melyik nap mit fogok sütni, mint sütit, és akkor jutott eszembe, hogy lehet, hogy ez esetleg valakit érdekel. Úgyhogy ezért is gondoltam, hogy a Lidl vásárlás végére hagyom, hisz tudom, hogy a Lidl vásárlás az, amit ugye mindenki jobban szeret. Na de, a lényeg az akkor az, hogy ugye december 12-e van, a mai napon ilyen túros csúszát csinálok. Igazából azt csinálom, hogy van még a széles metéltből, amit a muncsos csomagban kaptam, még a fele megvan. Azt fogom kifőzni, van itthon túró, van itthon tejföl. Én lehet, hogy porcukrosan fogom megenni, de a férjemnek sütök ki egy kis szalonnát, úgyhogy ez lesz az ebéd. Ezt majd külön a miket ettünk videóban láthatjátok, illetve minden, amit ugye itt mondok, hogy majd mit fogunk csinálni, meg hogyan, a nagy része az benne lesz a miket ettünk videóban. Szóval holnap, pénteken, december 13-án nem biztos, hogy lesz időm főzni, hogy kifőzdébe fogunk menni, és akkor onnan hozunk ebédet, úgyhogy a holnapi nap az biztos, hogy nem főzős nap lesz, illetve ma este nem állok neki főzni valamit holnapra. Már ezzel egyszer csalok, meg este barátokhoz megyünk, szóval holnap kifőzdétől fogunk enni. Viszont hétvégén, mivel ugye vettem ezt a darált húsit is, és van itthon konzerv babom, már nagyon régen volt csilisbab. Tényleg szerintem hónapokkal ezelőtt volt, de szerintem konkrétan visszanézhetnék egy ilyen miket ettünk videót, és abban látom, hogy mikor főztem utoljára, úgyhogy szerintem a hétvégére csinálok csilisbabot, úgyhogy ezáltal megyünk is át a jövő hétre, és akkor ki is húzom itt konkrétan a darált húsit. Ugye a jövő héten 2-3 nap biztos, hogy sütiket fogok sütni. Kedden megcsinálom már a beigliket. Nektek is nagyon tetszett a videó, ugye a család is nagyon szerette, úgyhogy fel lett adva a feladat, hogy ismételten csináljam meg. Keddi napot ezt a beigli sütésre fogom szánni. Szerdán fogok csinálni a maradék fehérjékből habcsókot, vettem kókuszt is, mert láttam egy ilyen kókuszos habcsókos receptet, és az nagyon megtetszett. Fogok szerdán csinálni mézeskrémest, ugye annak amúgy is jó, hogyha áll 2-3 napot mielőtt ugye el lesz fogyasztva.
és csütörtökön meg csokis kekszet fogok csinálni. Szombattól mi megyünk amúgy haza szüleimhez, egy pár napot ott leszünk, tehát azokra a napokra nem kell főzni, viszont cserébe én akkor úgymond a sütéssel járulok hozzához, hogy kerüljön valami az asztalra. Ebből kapnak ugye a férjem szülei is, szóval mindenkinek fog jutni bőven. Na de, tehát hogy ezek az édességek, úgyhogy ezért hétfőn is, vagy hát igen, hétfőn mindenképpen kéne valami olyasmit sütni, vagy főzni, ami több napra is ugye elég, mert például kedden, amikor a beiglivel fogok foglalkozni, akkor nem akarok még valami mással is foglalkozni, vagy lehet, hogy kedden is kifőzdéből eszünk. Na, látjátok, lehet, hogy újra tervezés van, hogy lehet a hétfőn csinálom meg a csilisbabot, mert akkor ezt 2 napig biztosan tudjuk enni. Hétvégén megsütöm a lazacot. Ugye vettem spárgát még a metróban, úgy mint köretnek, és akkor ahhoz szerintem akár a sült krumplit is kisüthetem, azt a maradékot. Igen, szerintem legyen ez. Hogy akkor hétvége lazac, spárga, sült krumpli. A lazac is az egy csomagban van annyi, hogy hát talán tudunk enni belőle másnap is, de hogyha nem, akkor még mindig tudok esetlegesen újra tervezni szombaton, hogyha esetleg elfogyott, vagy csak egy adag maradt, de akkor inkább legyen ez, hogy a hétfőre menjünk biztosra, hogy a csilis babot azt kedden is fogjuk tudni enni. Jó, akkor kihúzom a lazacot is. Szerdán szerintem csinálok valami csirkéset. Most, hogy ugye vettem ezt a szárított paradicsomot, és megláttam, amikor pakoltam be a hűtőbe, hogy van még tejszínem, hogy ilyen csirkemell-csikos, tejszínes, sült, szárított paradicsomos, szaftos valamit csinálok. Régen már csináltam, és nagyon, nagyon szerettük, szóval szerintem talán az az egyik legegyszerűbb még, és akkor mellé meg felrakok egy rizset főni, és akkor azzal ugye meg nem kell foglalkozni, úgyhogy szerintem ez lesz. És így szaftosan simán el tudom képzelni, hogy abból csütörtökön is fogunk enni, de hogyha esetleg csak egy adag marad csütörtökre, akkor az egyikünk kiszalad kifőzdébe hozni egy adagot, és akkor nem kell csütörtökön főzzek megint. Tehát, hogy a maradék csirke plusz kifőzde kérdőjel. Akkor a csirke mellett is kihúztuk, és én a spenótot szeretném felhasználni, úgyhogy szerintem a spenótot, mert az a recept ehhez a vörös lencse körihez, amiben spenót kell, az pont 2 adag, az a recept, amit szoktam használni, és akkor azt pénteken megcsinálom, és akkor azt meg is esszük, úgyhogy szerintem legyen az, így akkor a spenótot is elhasználom. Azért is tervezem azt, hogy ilyesmiket fogunk enni így a karácsony előtti időszakban, hogy ugye semmi, nem tudom, kacsát, vagy töltött káposztát, vagy nem tudom, ilyen malacot, vagy bármilyen hasonló húst ne együnk, hisz akkor meg úgyis azt fogjuk enni 4-5 napig, és akkor inkább előtte egy kicsit valami mást, különlegesebbet, vagy húsmenteset esetleg fogyasztani, hogy ne unjuk meg. Ez a jövő hét. Szombattól ugye mi hazautazunk, tehát itt a következő utána lévő 4-5 napban nem kell főznöm egyáltalán, meg ugye kapunk maradékokat is természetesen a szülőktől, hogy legyen mit enni. Úgyhogy majd 27-én kell legközelebb főznöm, ami ugye egy hatalmas segítség is. Úgyhogy 27-énre most még így hirtelen nem tudom, hogy mit ehetnénk, de ilyenkor szoktuk azt, hogy csak valami egyszerű miszólevest, vagy valamit összedobni. Ugye láttátok, a mélyhűtőben vannak ilyen kis halgolyócskáink, amiket szoktunk használni, belerakunk egy kis hagymát, és akkor már is van valami egyszerű leves, főleg a sok nehéz étel után, akkor az ember ezt úgy jobban kívánja. Szerintem egyelőre eddig tervezek ezzel az egész menüvel. Amit tudok már előre, hogy ugye szüleimnél mit fogunk enni, az például ugye, hogy lesz egy nagy adag húsleves, nála is lesz azt hiszem talán vasárnap valami csirkésétel, aztán kacsát fogunk enni, lesz halászlé, lesz rántott hal, lesz töltött malachús, tehát hogy így mindenhol, mind az én szüleimnél, meg a férjem szüleinél rengetegféle étel lesz, úgyhogy azzal biztos, hogy jól el fogunk telni.
Na, de akkor azt gondolom, hogy egész jól megterveztük így a következő időszakot, és ez szerint ugye veszem majd elő a dolgokat a mélyhűtőből. Úgyhogy én ezzel így teljesen elégedett vagyok, mert fogynak is el dolgok a mélyhűtőből, meg kicsit változatosan is eszünk. Úgyhogy nem tudom, hogy mit gondoltok, hogy ti hogy szoktatok tervezni, ha terveztek egyáltalán ennyire előre, így étkezés szempontjából. Én nekem ez fontos, hisz nem tudom elképzelni azt, hogy nem tudom, hogy mit eszek holnap után, tehát hogy szeretem ezt úgy tudni, és akkor erre ugye készülni, meg ugye tényleg, hogy azt elérjem, hogy változatosan tudjunk étkezni. Úgyhogy remélem, hogy tetszett ez a kis plusz része ennek a videónak. Lehet, hogy egy kicsit hosszabb lett, mint gondoltam, de szerettem volna ezt így megosztani veletek, vagy megmutatni. Úgyhogy remélem, hogy tetszett, hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, illetve hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk akkor. Sziasztok!